Sziasztok, én Renato vagyok, és ez a videó a Huawei Watch Fit 3 órájáról fog szólni, ami igazából ránézésre egy Apple Watch SE, csak fele annyiba, 60 000 forintba kerül, és hát az a poén, hogy igazából nem rosszabb annál, sőt. Szóval összességében egy igencsak megérős minőségi okosóra lett, amit mindenképpen ajánlok nektek. A videóban elmondom részletesen, hogy milyen lett, kezdjünk is! A termék egy ilyen fehér dobozban érkezik, és a kicsomagolás a következőképpen néz ki. Felül egyből maga az órát találjuk, hozzám ebben a fekete színben érkezett, balra mellette a töltőkábelt, jobbra pedig a garanciafüzetet és a használati útmutatót találjuk. Bekapcsolni a korona hosszan nyomásával lehet, a párosítás pofon egyszerű, a Huawei egészség alkalmazás kell hozzá, a telefon mellé rakva és új eszköz hozzáadása gombra kattintva egyből fel is ismeri, de a szokásos QR kódos beszkennelés módszer is működik. iOS, Android és Harmony OS rendszerekkel is kompatibilis természetesen. Én iPhone-nal használtam a teszt során, itt van azért pár limitáció, de erről később beszélek majd. Nézzük meg a külsőt, ami hát igazából egy az egyben Apple Watch SE. Az biztos, hogy a tervezői Apple Watch-sal álmodtak minden éjjel. 43 mm-es a tok, mindössze 9,9 mm vékony az aluháza, szíj nélkül 26 g, szíjjel együtt is 48 g könnyű, így szinte észre sem vehető a kézen. Jobb oldalon van egy forgatható és nyomható korona, ez haptikus visszajelzéssel rendelkezik, alatta egy mikrofon, majd egy multifunkciós gomb, a másik oldalon pedig a hangszórók. A szíj egy pöcköt megnyomva lecsatlakoztatható és könnyedén cserélhető. A szíj és a szín kínálat 6 variációt számlál, ebből 4 ezzel a fluoro elastomer szilikon szíjjal érkezik, illetve van egy nylon és egy bőrszíjas variáns is, utóbbi 2 szabványos 20 mm-es csatlakozóval rendelkezik, így azokhoz bármilyen utángyártott szíjat lehet választani óraboltokban. A vízállóság 5 atmoszféra, így úszásra is bátran használható. Baromi jól meg van csinálva. Amikor kézbe vettem először, az első érzésem az volt, hogy na, hát ez egy prémium termék, és drágábbnak érződik, mint amennyi valójában. Ez a szíjra és maga az órára is igaz, és nekem személy szerint bejön ez a dizájn is. A kijelző szintén elég jó, gyakorlatilag jobb is, mint az Apple Watch féle. 1,82 hüvelyk a képátló, a felbontása 408x408 pixel, ez 347 ppi-s pixelsűrűséget ad, 60 Hz-es képfrissítése van és 1500 nit-es csúcsfénysűrűségre képes, a kijelző még Always On Display esetén is könnyedén leolvasható erős napsütésben is, és természetesen automatikusan állítja a fényerőt a környezethez, és nagyon gyorsan reagál a változásokra. Maxra nyomva konkrétan kiégeti a szemed beltéren. A színek nagyon szépek, a kép pengeéles, a kisebb feliratok is tökéletesen leolvashatók, és responsív az egész, tényleg nagyon jó. Van rengeteg óraszámlap is, van néhány az órán is előre telepítve, ezek egyébként személyre is szabhatók, vagy a Huawei egészség appból egy rakat további letölthető az órára. Egy rész van, ami ugye azt mutatja, hogy nem egy nagyon drága prémium termékről van szó, az a kijelzőkávák, oldalt és felül is relatíve vastagok, de a dupla annyiba kerülő Apple Watch SE-nél sem jobb a helyzet, így ezt nem mondanám negatívumnak, miközben ez fele annyiba kerül, és harmada annyiba kerül, mint az Apple Watch 9, ahol ott már tényleg nincsenek kávák. No meg, ugye mivel AMOLED, hogyha fekete óraszámlapot állítasz be, már is nem látszik a káva, mert a kijelző is pont olyan fekete lesz. A menü pedig alapból fekete tematikájú, így alapvetően ez fel sem tűnik. Szenzorok. Elmondom, mi az, amiket tud mérni, és hogy miket nem. Egészségfigyelés terén van véroxigénszintmérés, légzésszámmérés, alvásfigyelés, pulzusszámmérés, stressz szintfigyelés, cikluskövetés, ezeket az új TrueScreen 5.5 szenzorok segítségével méri. Az alvásfigyelés is egy új, továbbfejlesztett komplex rendszer, TrueSleep 4.0-nak hívják, mindent is mér alvás közben, légzést, alvásfázisokat, pulzust, véroxigént, és ebből rak össze egy komplex elemzést, és megdöbbentően jól működik. Ebben az Apple-t is lekörözi. Nem csak, hogy az elalvások és az ébredések időpontját is szinte pontosan eltalálja, az éjjeli ébredéseket
fényet is, sőt egy délutáni szundit is simán észrevesz, ráadásul pontosan, hát ezen én nagyon meg voltam lepődve. Ennek alapján bízom benne, hogy a többi szenzor is pontos értékeket mutat, minden esetre konzisztensek voltak a teszt során, az biztos. Amit szenzoros szinten nem tud, azaz kimarad belőle, az például az EKG, bár ezen az áron szerintem ez nem is várható el, valamint nincsen testhőmérés sem. Amit tud még funkciók terén, hogy például kalóriabevitelt is tud manuálisan logolni, ami alapján kiszámolja, hogy mennyi mozgásra van még szükséged, ezekhez terveket is készít egy AI segítségével, még azt is figyelembe veszi, hogy kint milyen az időjárás. Egyéb funkciók terén van például stopperóra, időzítő, iránytű, naptár is, de akár a telefonod kamerájánál is kioldóként tud funkcionálni. A beépített mikrofonnak és a hangszórónak köszönhetően Bluetooth segítségével tud hívásokat fogadni is, ami egyébként remek minőségben tud működni, zajos környezetben is. Van pár funkció, ami korlátozottan használható iOS-en. Van média lejátszó ugyan, bár ez iOS készülékekkel nem működik, Androidon viszont még zenék is áttölthetők az órára. Az értesítésekre, üzenetekre iOS-en nem lehet válaszolni, csak nyugtázni lehet őket, Android készülékeknél viszont előre beállítható gyors válaszok is működnek, és az emojikat is kijelzi. iOS-en nem lehet appokat telepíteni rá, Androidról viszont igen, de a kínálat az nem túl nagy, szóval ez annyira nem is érdekes szerintem. A szenzorok aktivitás mérés terén edzésekből több mint 100 félét ismernek, és ezek a tevékenységek tovább konfigurálhatók az edzések beállításaiban, és van asszisztens is, ami például edzés elején vagy végén a nyújtásban és a bemelegítésben is segít. Van beépített GPS is az órában, így akár telefon nélkül is képes logolni a megtett távot, ahogy néztem, meglehetősen pontosan működik, így ez is szuper, sőt navigációként is tud működni, hogyha esetleg eltévednél, akkor vissza tud vezetni a megtett útvonalon a kiindulási pontra. Ami viszont nincsen, az a Wi-Fi támogatás, vagy NFC, vagy akár eSIM. Előbbi szoftverfrissítéseknél kár, mert Bluetooth-on keresztül elég lassú a letöltés, NFC az nagyon kár, mert így mobil fizetéssel nem alkalmas az óra, eSIM az pedig azért kár, mert így telefon nélkül nem lehet teljes értékű eszköznek használni, ezeket a hiányosságokat kell ismerned a döntés előtt. Arról, hogy mi hajtja meg az órát, arról nem adnak infót, de amit ebből a felhasználója lát, hogy gyors, responsív, nincsenek akadások, laggok, várakozások, minden azonnal jó tempóban történik, így a használati élmény szuper ezen a hardveren, ezzel a Harmony OS-szel. Az irányítás pofon egyszerű, a korona megnyomásával jutunk a menübe, majd a tekerésével kicsinyíthetjük vagy nagyíthatjuk az ikonokat, amit el akarsz indítani, arra pedig rá kell bökni. A kezdőképernyőn felülről lefelé suhintva a vezérlőközpont jön be, alulról felfelé suhintva az értesítések, balról jobbra suhintva az intelligens asszisztens jön be, jobbról balra legyezve pedig a widgeteket érhetjük el, melyek amúgy testre szabhatók vagy cserélhetők, ehhez hosszan nyomba kell tartani valamelyiket. Konkrétan ennyit kell tudni a használatról. A beállítások között csatlakoztatni lehet az eszközt bizonyos kondigépekhez, szerkeszthetők az óraszámlapok. Vannak különféle kijelzőbeállítások is, rezgés és csengőhangbeállítások, értesítések beállításai, a multifunkciós gomb is programozható, ez alapból a sporttevékenységekre van állítva, edzésbeállítások, itt például bekapcsolható az automatikus edzésfelismerés is, valamint kezelhetők a rendszerfrissítések. Üzemidő fronton ilyen 7-10 napos üzemidőt említ a Huawei, ez kikapcsolt Always On Display, de bekapcsolt méréseket jelent, bekapcsolt Always On Display-jel pedig 4 napot ígérnek. Ez egyébként simán hozható is, én mindent bekapcsoltam, Always On, minden mérés egész napos figyelésre volt állítva, és minden nap volt edzés is, így pontosan 4 napos üzemidőt kaptam. Ez szerintem remek érték, figyelembe véve a kijelző minőségét és a szenzorokat és azok pontosságát. És hogyha figyelembe vesszük, hogy körülbelül ugyanezekkel a funkciókkal ugyanilyen házban az Apple Watch kerek 1 napot tud, hát igen, ebben a Huawei simán lepipálja az Apple-t. A töltés is remek, körülbelül 60 perc alatt tölthető fel teljesen, azaz napi 10-15 perces töltés is ad 1 napos üzemidőt, akkor is, hogyha minden be van kapcsolva az órán. Végezetül nézzük meg a telefonos appot, ami a Huawei egészség nevet viseli. Az applikáció 4 fő lapra van bontva, egészség, edzés, eszközök és én. Ha az egészségbe belemegyünk, itt láthatók az óra mérései, én úgy gondolom, hogy ezek magától érthetődőek és teljesen intuitívak, hogyha belemegyünk egybe,
például a pulzusra, akkor láthatók a mérések időpontokra lebontva, jobban részletezve, de bármelyikre megyünk rá, részletesen leírja mindazt, amit ezzel kapcsolatban mért az óra, az alvás pedig tényleg kiemelt figyelmet kapott, nagyon részletes. Az adatok az Apple egészséggel vagy a Google Fit-tel is összeszinkronizálhatók, így onnan is kap adatokat, valamint tölti fel az óra is. Az edzésfülre kattintva edzésterveket lehet készíteni, vagy edzéseket lehet indítani, például futás, gyaloglás, bicaj, és ezek az appból is követhetőek, nem csak az óráról. Az eszközök pedig a csatlakoztatott eszközöket mutatja, jelen esetben a Huawei Watch Fit 3-at, illetve az aksi százaléka is látszik itt. Itt lehet óraszámlapokat is letölteni az órához, valamint alapbeállítások adhatók meg például a szenzorok terén, vagy az értesítések, ébresztő, időjárás és hasonlók. Hogyha nem iOS eszköz lenne, akkor itt lehetne appokat is telepíteni az órára, vagy előre beállított válaszokat konfigurálni. Az én menüpont alatt pedig a saját profilt látod gyakorlatilag, a saját adataid adhatók meg, valamint összegzi az eddigi eredményeid, illetve tervek is készíthetők itt, és van még pár egyéb beállítás az edzésekhez. Teljesen egyértelmű az egész. Szóval, hát ezeket tudja a Huawei Fit 3. 60 000 forint most megjelenéskor az ára, a bőr és nejlonszíjas változat pedig egy pár ezer forinttal drágább. Ezzel pont fele annyiba kerül, mint egy Apple Watch SE, és gyakorlatilag ugyanazt tudja, jobb kijelzővel, jobb alvásfigyeléssel és sokkal jobb üzemidővel. Viszont itt nem lehet bármilyen választ írni az üzenetekre, nincsen Wi-Fi és NFC sem, valamint nincsen belőle eSIM-es opció sem. Tényleg a kijelző kiemelkedő, a kialakítás remek, jó és gyors a szoftver, a szenzorok minősége kiválónak tűnik, az alvás tényleg kiemelkedően jól méri, van GPS is és remek az üzemidő is. Én egyszerűen nem tudok rá rosszat mondani, ennyi pénzért szerintem a Huawei Watch Fit 3 egy szinte tökéletes óra. Hogyha a jelzett hiányosságok neked nem fontosak és tetszik ez az Apple Watch forma, akkor nyugodtan vedd meg, biztos vagyok benne, hogy nem fogod megbánni. Ráadásul a kiemelt partnereknél még egy ajándék Huawei FreeBuds 2 is jár mellé csomagban június 30-ig, amivel tényleg gigabrutál vétel. Na és te mit gondolsz a Huawei Watch Fit 3-ról? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videóm, akkor kérlek nyomjál rá egy lájkot, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha kíváncsi vagy még hasonló tartalmakra. Köszönöm szépen, viszlát a következő videóban!